Sziasztok srácok! A mai videóban a Icy Heist végén megpróbálunk mindegyik. De mi? De mi ez? Egyre föl nem bírtam. Egyre sem bírtam fölülről. Hát akkor mondom, viszont. Fődugom a töltőt. Fődugtam a töltőt. Így. No. Majd az elején gyakorlom. De ez nagyon fura. Labdának mi történik. Most mit csinálok? Nem tudom. Vagyunk. Na most legalább valami sikerült.
Végre. Ne! No. Akkor legyen az, hogy ott az utolsó. Innen kell ugrani. Oda felugrok. Akkor oda felugrok a cél tetejére. Akkor inkább legyen az, mert most nagyon nem akar menni az. Mert azt akartam, hogy itt vagyunk. Nem hiszem. Ugye az se egy könnyű. Na. Most én mit csinálok? Na. Hogy bér. Ez hosszú videó lesz. Ez nagyon nem... Most az én váltok skint. És itt is vagyunk újra. Say hi, innen majd ezt itt vezzük be, no? Uzom mekkora! GSP. Itt mindent elmondtuk. Akkor ez itt egy jó produkció lenne. No. Ma. Pont.
Helyen egyesüljük el legalább. Kapjuk. Erről kell ugrani. Jövök. Gyúszok és... Ez vége. Ez. Akkor legyen ez a harmadik trükk közül a Stumble Guys legnehezebb trükkje. Nézzük meg azt, ha jobban sikerül. Most se. De nem tudom, mit csinálok. Szerintem... Innen ér. Ez már is jut. Innen el. De mi neked? Első lefelúrás az már ilyen elhasít. Arra bármikor, de azt nem értem, hogy benyomjam a tauntot, vagy mi. De az... kivették. De ott még kitalált trükköt. Beadok egy kitalált trükköt. Nézd meg. Fölugrok arra a szarvát. Ezt adjátok be. Ezt a trükköt próbáljátok ki. Én találtam föl. Neve Easi. Baba egyszerű. Figyelj, akkor meg, hogy ezt akartam megcsinálni. És ezt befejezem, azt mutatok minden pályán. Megmutatom az összes trükköt. Akkor kezdjünk. Lavarás.
Na, itt is vagyunk levaráson. Ez az első trükk, hogy ide leugratok. Bele vulkán. Itt én így szoktam, hogy ide jövök, mert innen csak így fel kell ugorni. Innen mindenki tudja, hogy ide. Innen oda. Kivágjuk. Innen oda. Innen oda. Megvárjátok. Na, ezt még nem várom. Megvárjátok. Mit csinálok? Figyelj, tök mindegy. Na, akkor azt a trükköt mindenki tudja, itt fölmegyünk, így onnan odaugratok, és onnan oda. Most ezt nem csinálom, utána ide érkeztek, vagy még van egy olyan trükk, hogy innen még aztán én se tudom, innen kaptok egy boostot, odaugratok. Ezt még én sem nagyon adtam, de lejár az idő. Na, akkor még egyszer. Itt vagyunk. Most betekerhetitek a videót. Gyors beadom. Innen ide. De mi? Nem kapom most meg a checkpointot. De... Most ott azt a trükköt kiadom meg ezt. Onnan ide kell ugrani egy boosttal, itt ezt ki kell. Na, én nem tudok játszani. Kaptok egy boostot, kikerülitek. Ettől, onnan. Oda, onnan, oda, és itt van olyan trükk, mindenki tudta, hogy innen ide, ezt még gyorsan is lehet, és minél többet menjetek. Megmutatom még egyszer, hogy így menjetek, és a lehető, amikor már kb. Lemennétek, akkor ugorjatok úgy, és úgy garantáltan, és a végén már nincs trükk. És nézd. Canon Crown. Ebben még mutatok plusz egy érdekességet, amit szerintem próbáljatok ki, mert menő. Na, akkor most itt a legelején van egy érdekesség, amit úgy kb. Semmelyik videó sem mutatott. Innen ide ugratok, és itt ez az érdekesség, hogy így ide,
ide kijöttök, ide kell a taunt, vagy aki ügyes, innen ide, nekem kell a taunt, és ez így nagyon menő, mert így ide is fölbírtok így jönni, azt bírtak ugrálni. Aki nem maradt, megmutatom még egyszer, hogy így kb. Úgy ennek a keresztnek a szélének mennek, próbálkozzatok, és ez a jó, amikor ilyen nagyon, és ide kell jönni. Ide így felálltok, és innen oda, és innen fölmentek, így szépen, így fölmentek, és na, innen, onnan a kalapácsról oda, innen akinek van labdája, bebír gyorsítani, mindent kikkel, minden, és innen így mindenki tudja, oldalán neki kell ugrani. Így. Én is tanulom magamnak. Itt ide kell, hogy ne vág. Innen sarokról sarokra. Tovább mentek és beértek a célba. Cannon climb, ennyi. Na. Most nézzünk egy over-undert. Over-under. Hol van? Itt van. Ezt is azért bemutatom. Utolsó pályának. Na, itt vagyunk az over-underön. Itt, ha ide áll egy barátod, és így a fején föl lehet oda ugrani, jump glitch-től már láttátok. Itt így ki lehet kerülni. Itt is. És akinek van rugása, itt ha átbírja rúgni magát, várj, megmutatom, mert most elrontott így. És így nem, így alapjáratból mindig ez ellök. Ha meg rugásba nyomtok, akkor ha el is lök, akkor át lehet menni. Na itt igazából onnan a legelsőről lehet dasselni egyből ide, innen a korlátra, innen ide felugrotok, onnan oda. Ja, és vigyázzatok arra a bágra, hogyha a fal csiszol, és úgy értem, hogy mondjuk így ugrok, és így betűtsz a falnak, hogy így és a fal súrol egész végig, akkor átesel a párán, és itt desselsz, onnan meg egyből oda. Na én itt azt szoktam, mert ide nem ér el, és innen ide. Akinek van labdája, az ide fölbír labdázni, de amúgy banánhéjjel is ide föl lehet jönni, és itt vagyunk. És így. Nem baj, láttátok. És sziasztok srácok, a mai videó ennyi lett volna. Vagy még egy utolsót megpróbáljuk az Icy Heights pályát. Ha utoljára se jön be, akkor kövi videóban, hogy live-ban megpróbáljuk. Még be. Akkor most kövi videóba írjátok le kommentbe, hogy az Ice a végén a ugrálós, fölmenjek a cél tetejére, vagy itt az elsőt csináljam. Most ezt még nem adtam be. Jó, most beadtam. Akkor beadom ezt az elsőt. Amúgy itt, ha vissza akartok jönni, egyszerűen átbírtok vetődni. Amúgy ez egyszerűen. Kiugratok.
No! Lesz volt. Lágaskodott. Szegény boxos. Szerintem nem fogom tudni beadni. Úgy ez elég beinduló. Mondjuk beadtam, mondjuk már, hogy beadtam. Szerintem jó. Ha még ezt beadom, akkor mondjuk, hogy beadtam, hogy itt elmegyek mellette. Beadtam azt, amit NGT Noel mondott, hogy hamis. Ez mi? Beadtam azt. Elsőre. Szerintem úgy kell, hogy így belerúgsz. Ez szerintem megéri, hogy beadtam. NGT Noel letesztelte és azt mondta, hogy hamis. És én most beadtam. Itt elsétálok, akkor megadja. Vagy nem, fölmegyek a hegyre. Még azt megpróbálom. Azt még nem próbáltam úgyse soha. Régen ez egy nagyon jó trükk volt. És nem, de én nagyon örülök, hogy beadtam azt, amit NGT Noel azt mondta, hogy hamis. Szóval sziasztok srácok, a mai videó ennyi lett volna. Sziasztok!